Induljunk meg akkor a héttel, egy Apriliával, egy olasz csodálatos V4-es 1000 köbcentiméteres motorkecskével, ami olyan panasszal érkezett, hogy valószínűsíthetően, hogy nincs neki töltése, mert az előzménye az volt, hogy a gazdi feltöltötte az akkumulátort, és amikor odaért a célhoz, ott elvégezte, amit el kellett neki végezni, majd ugye hazafele vette volna az irányt, és ez a motorkecske nem akart beindulni, mert ugye lemerült az akkumulátor, ezt megcsinálta vagy kétszer, utána nem volt más megoldása az ügyfélnek, mint hogy ugye hozzám, vagyis hogy szerelőhöz forduljon eme csodálatos olasz kecskével. Én már itt szétkaptam mindent, kezét, lábát el kéne törni az összes olasz mérnöknek. Na mindegy, itt van a feszültség szabályzója, ezt nem bírta, mint bármelyik más Aprilia típusnál ide tenni, nem bazd meg. Ez beleépítette ide ebbe a Szent Szuzámen büdös faszomba, hogy minél tovább rabolja nekem itt az időmet, hogy ki tudjam cserélni ezt a feszültség szabályzót, mert ugyanis mérések alapján itt sajnos a feszültség szabályzó, illetve a háromfázisú generátor is azt mondta, hogy itt a vég, nem megy tovább, nem csinálja a dolgát, úgyhogy ki kell pitakolnom itt ebből a generátor fedéldekniből, itt a háromfázisú generátornak a tekercselését. Igen. Szemfülesek biztosan észrevették, bár mondjuk így első ránézésre én sem, csak utána, hogy keresgéltem az alkatrészeket, akkor lettem rá figyelmes, hogy innen indulunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Nem 14, nem 16, nem páros, hanem páratlan a tekercselése. A forgó részen pedig a mágnes, az páros, 10 van benne. Ugye mindenki vonja le ebből a konzekvenciát. Annyira nem értek hozzá, csak egy kicsit, de itt ez a öngerjesztés, ugye egy állandó mágneses generátornál ugye úgy oldották meg magát a feszültség szabályzást, hogy ugye itt fordulatszám függvényében termeli nekünk ez a háromfázisú generátorunk ugye a váltó feszültséget. Tehát itt, hogyha levesszük róla ugye a feszültség szabályzót, és ezen a csatin megmérjük nála a fázisonkénti feszültséget, az ugye alapjáraton, nagy általánosságban alapjáraton úgy alakul, hogy mit tudom én, 25-től olyan 30 voltig alakul, ugye magasabb fordulatszám, 5000 fordulatszám, akár 80, 100 voltra is fel tud ez a feszültség ugye kúszni, az áramerősség az már egy másik kérdés, illetve folyamat, és akkor ezt a feszültség ingadozást, ugye, ami a motor fordulatszáma produkálja, ezt kellene ennek a kis hűtőbordával ellátott feszültség szabályzónknak egyrészt a váltó áramot átalakítani egyen árammá, és ugye feszültséget szabályozni, tehát, hogy ne kússzon itt magasabb fordulatszámban sem, sőt már ugye alapjáraton tudja azt a 26-30 voltot, ami ugye nem megfelelő a rendszernek, mert a rendszernek, ugye az akkumulátor töltésnek
Mondjuk ez fogyasztótól is függ, hogy mennyi neki a töltése, mert hogyha teliaggatjuk mindenféle karácsonyfával, akkor nem lesz kielégítő a töltésünk, nem lesz a rendszernek kielégítő, a rendszer fogyasztásához mérten nem lesz elegendő maga a generátornak ugye a kapacitása, ugye ezáltal az akkumulátort sem tudjuk normálisan tölteni. Egy rendszer töltés maximuma bármilyen fordulatszámon az 14,4 volt körül alakul, de mondom, ez függ a fogyasztóktól és függ a generátor feszültségszabályzó, illetve az akkumulátor állagától is, mert hogyha szar az akkumulátorunk cellazáratos, akkor nem fogsz ilyen dolgokat mérni nála, vagy esetlegesen a generátorba, mit tudom én, valamelyik tekercs már nem 100%-os, vagy a diódasor, vagy bármi, akkor nem tudsz ilyen értékeket mérni, de nagy általánosságban ez minden motorkerékpárra vonatkozik, 14,4 voltot kellene, hogy mérjél teljesítménybe, ugye meg lehet mérni a teljesítmény és lakatfokócskával. Az ugye változó, mit tudom én, 480-500 watt körül szoktak lenni ilyen nagyobb motorkerékpároknak a generátor teljesítménye, de mit is akartam ezzel mondani? Hát ez egy kis előzmény volt, hogy halvány lila gőzötök legyen erről a töltés fogalmáról. Ugye maga ez az állandó mágneses öngerjesztésű, állandó mágneses háromfázisú generátor ugye lényegében úgy működik, hogy ugye a tekercsek előtt, amikor ugye forgásban van a mágnes a tekercsek előtt, valójában észak, illetve déli polaritásváltás van, vagy észak-déli váltás, és ugye így a tekercsben így indukálódik a feszültség, hogyha kifejezhetem magam mennyire laikusan, és akkor azon a mindegyik tekercsnél ugye észak-dél polaritásváltásnál ugye felgyal itt a 3 sárgán, nagy általánosságban 3 sárgán, felgyal nekünk itt a feszültség a kábelon, és akkor ő neki a feladata az, amit már egyszer elmondtam, de a plusz energiát, tehát itt most tölt, mit tudom én, 5000-es fordulaton váltóáramban 100 voltot, 3x 100 voltot, ő neki ezt át kell alakítani egyenárammá, és 14,4 voltra kell neki szabályozni, tehát az fölé bármilyen fordulaton van a motorkerékpár, nem szabad sem többnek, sem kevesebbnek lenni, és az alapjáratról tudnia kell, mint ahogy a generátort már említettem, hogy ez fázisonként, ugye 26 voltot tölt már alapjáraton, mit tudom én, ennek mondjuk elég magas az alapjárata, mit tudom én, 1600 körül, plusz-minusz 100, azt hiszem ennyi neki a alapjárata, de ugye mit tudom én, Hondáknál az 1100 plusz-minusz 50, őnekik generátoruk is van, tehát alapjáraton tudják ezt a túlfeszültséget, amit ennek a csodálatos feszültség szabályzónak tudnia kell. Az a lényeg, nem győzöm magam hangsúlyozni, 14,4 esznek tudni kell, és a plusz feszültséget, amit előállít maga a generátor, ez a hülye rendszer, ez egy nagyon buta rendszer, ez nagyon hülyén van kitalálva, vagyis hogy okosan van, a kereskedősnek okosan van kitalálva, mert ez egy önpusztító rendszer, ugyanis a plusz energiát, azt a plusz energiát ennek a piciny kockának, ugye azért lennének rajta ilyen nagy hűtőbordák, hogy a plusz áramot ő testre vezeti, tehát hővé alakítsa át. Tehát magát egy zárlatot okoz a generátornak, mert ugye a plusz energiát testre rá van testelve, és onnantól kezdve zárlat keletkezik ő benne is, és az hővé alakítja át. A hőt, meg ugye ez a hővezetőnek kellene leadni, de ugye hogy bírja leadni? Tehát, hogyha ide beépíted, ide eldugva a lámpa mögé, semmilyen menethűtést nem kap, azon kívül ugye
a műanyagra van rakva, az se vezeti el a hőt, mert hogyha ezt ide raknánk, ide a vázra szorosan, ide a vázra raknánk, felcsavaroznánk, és akkor menethűtés még ráadásul hűteni is, meg ugye a hűtőbordákon keresztül a delta hídvál elbírná szívni itt a hőmérsékletet, akkor talán hosszabb lenne az élettartama, de mint említettem, itt ez a páratlan szegmens, ez kicsit érdekes. Na mindegy, tehát ez kétszeresen önpusztító. Ez az Aprilia, de egyébként mondom, tehát az összes motorkerékpárnál, az ilyen jellegű motorkerékpároknál, ez sajnálatos módon így van megoldva, hogy a gépjárműveknél nem, mert ott ugye egészen másképp működik a dolog. Ott nincs elfecsérelt, idézőjelben nincs elfecsérelt energia, nincsen direkt zárlatokozás, nincsen a plusz energia hővé alakítva. Úgyhogy sajnálatos módon ugye ennél a motorkerékpár, meg nem csak ennél, hanem az összes többinél, lásd a VFR-t, ugye ott is, tehát itt is nagyon jól látszódik, hogy ugye ez a generátor, ez így csatlakozik oda föl, és hogyha ezt megfordítom, és ha valakinek van 3D rálátása erre az egész dologra, bár mondjuk nagy 3D-s rálátása nem kell, hogy legyen, de látod, tehát nincs levéve az olaj, lazán levettem a generátor fedelet, nincs olaj, nincs neki hűtése. Valameddig föltolja az olajat, mert lehet látni, hogy ez az alsó része, ez a felső része, lehet látni, hogy ez a 3 tekercs, még azt mondom, hogy maga a vezetéken a tekercslak az még úgy megmaradt, de ahogy haladunk fölfele, úgy feketlik el, tehát úgy nem volt neki hűtése, tehát saját magát megfűzte. De lehet is látni, hogy itt ez a 4 tekercs, ez már gatte. Ez már teljesen, ez már majdnem, hogy teljes mértékben fullra le van égve a szigetelés, és ilyen mértékű leégésnél ugye hiába méregeztek, már full, ugye menetzárlat, meg full testzárlat is az egész, tehát itt is nagyon jól lehet látni, hogy még maga a vas meg is megpirult, tehát ez teljesen totál metál megfőtt ez a kis tekercselésünk, úgyhogy nincs mese, ezt ki kell cserélni is mind a kettőt, mert ugye amikor mennyire hagyjuk leégni a generátort, akkor ez mindenképpen leüti a feszültségszabályzót is, mint ahogy le is ütötte, tehát semmi lófasz nem tudok nála mérni, úgyhogy mind a kettő csere szavatos. Megbeszéltem az ügyféllel, hogy gyári alkatrészt szeretne, vagy utángyártott alkatrészt szeretne, aztán kért egy gyárajánlatot, és elmondtam neki, hogy ez ennyi, az ennyi, és akkor egyből gondoltam, hogy az utángyártottra fog a választás jutni, mivel ennek a V4-es Apriliának, aminek a hengerszöge 65 fok, meg nem is tudom, hogy azt hiszem, hogy ez a 123 kW-os. Jó mondom? Jó mondom, azt hiszem 123 kW-os Apriliácskának a gyári generátor, illetve a feszültség szabályzó kombója így együtt, testvérek között is 288 000 forint plusz posta, meg még várjál rá egy csomó időt. Most a után gyártott pedig olyan 80 000 forint körül van, úgyhogy arra jutott az ügyfélnek a választás, hogy akkor utángyártottat fogunk beletenni. Természetesen ezek a cuccok már meg is vannak rendelve, és amikor megérkezik, majd akkor össze fogjuk rakni ezt a kecskét. De mondom, aki ezt kitalálta, hogy ott azt. Hát ez... Nap mint nap ezt csináltatnám vele, aki kitalált ezt. Mi nem lehetett ezt mit tudom én, bázd meg, ide föltenni valahova, vagy ide, mint a Hondának, vagy nem is tudom, vagy ide a legegyszerűbb, vagy a mondjuk másik oldalt ott van a kiegyenlítő tartály, de nehezen teszi föl. De mi nem rakta például ide, hogy jó van, mondjuk a hűtőt egy picit kitakarja, de hát az nem is tudom,
nagyon eldugta ez az olasz tervezőmérnök. Annyi az egész dolognak a lényeg, amikor már leszetted a teljes elejét, és esetlegesen az ügyfél azt mondja, hát nézzük már meg a légszűrőt is, hogy milyen állapotban van, akkor fogod magad, amikor már lekaptad itt az egészet, nem kell a tankot fölvenni, meg az airbox, tehát így belekukkantasz. Nagyon jó állapotban van főnök, tehát annyit spóroltál vele. Amennyit itt elveszítette időt, annyit spóroltál vele, hogy belenézel a lyukon, a vakontúrásba, belenézel, azt akkor látod a levegőszűrőt az Airbox 100-ba, ami ugye látható, hogy maku, tiszta. Természetesen az nem volt feladat, mert az ügyfél ezeket mindent is meg pitakol otthon magának, meg ugye ilyen égésnél már illő az olajat is lecserélni, de pont olyan szerencsénk van, vagyis hogy nem nekem, hanem az ügyfélnek, hogy ez a motorkerékpár pont elérte azt az olajperiódust, amikor is az olajat ki kell, hogy cseréljük. Ugye megmondta, hogy erre láthatóan folyik az olaj, és ő mondta, hogy valószínű, hogy ugye itt a váltókar tengelynél ugye a simmering enged, de én ahogy jobban megnéztem, nem, hanem innen a kuplung, faszom, generátor fedél alatt láttam ilyen csöppenéseket, de nem a generátor fedél engedett, hanem maga ez a kis karter csövecske, ugyanis ez, mivel már volt lent, szerintem, sőt biztos, ez a gyári bilincs nem volt rendesen fölmatekolva, ezáltal a karter cső mellett, ugye, ez ide csatlakozik be, itt eresztette az olajat arra le. Úgyhogy szerintem ez volt a probléma, majd ezt is orvosoljuk, felteszünk oda egy normális bilincset, mert ez már nem jó. Tehát ezt még egyszer nem igazán tudod visszatenni, úgyhogy jó is legyen. Jó, úgyhogy ennyit röviden erről a csodálatos KTM-ről. Látjuk, hogy ez is le volt már véve, mert ugye dupla bilincs. Itt meg nem bízta a szerelő a véletlenre, dupla bilincsezte, gyerekek. De minek? Azt nem tudom. Volt neki otthon bilincse. Azt úgy volt vele, hogy rakjunk már oda is bilincset, mert sok van itthon. Na, úgyhogy ennyit hétfőre, majd folyt köv, majd jelentkezek. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!